Egyáltalán ez a téma ma megéle, amikor a művészetről tulajdonképpen sosem úgy beszélünk, ahogy kellene. Mindig csak pénzről beszélünk, politikáról beszélünk, és itt egyszer végre a művészetről beszélünk, hogy ez nagyon aktuális tud lenni. Hát pénzről és politikáról a Kapriccióban is szó van. Mert azért a gróf, amikor azt mondja, hogy ez egy abszurd műfaj, ahol ugye énekelve adnak ki parancsokat, politikáról duettekben beszélnek, sírokon ugrándoznak táncolva, és közben áriákat énekelve gyilkolnak. Szóval azért itt bőven szó van aktuális kérdésekről is. Az a nagyszerű ötlet, szerintem Strauss-tól, hogy ez a szerelmi konfliktus, ez egy esztétikai konfliktus is. Igen. Hiszen ugye nem csak a két férfinak a szerelméről van szó, hanem arról is, amit ők képviselnek művészileg. Ugye a szöveg vagy a zene a fontosabb, és nyilvánvaló, hogy Strauss amellett teszi le a garast, hogy nem lehet dönteni. Ez a lényege a Kapriccionak, és ettől olyan nagyon aktuális, hogy olyan problémákat vet fel, ami mindig is érdekelni fogja az embereket. Már az elejétől szembe van állítva az énekes és hangszeres zene. Nagyon-nagyon jól patika mérlegen van adagolva az érvek és ellenérvek sora az operában. Hallgató csak kapkodja a fejét, és azt gondolom, hogy több hétre elegendő élményt ad, illetőleg hosszú időn keresztül fog az opera egyes elemeire visszaemlékezni, és azt hiszem, hogy ez a legfontosabb. Egy összefoglaló mű, ugye azt írja maga is, hogy két végrendelete nem lehet senkinek, tehát nem fog tovább több operát írni, nem is ír, hogy leszűri egy egész életnek, a megjelenítő művészetbe ölt életnek a katarzisát, a gondolkodását, a szellemiségét, és azzal végkifejlett, vagy az az utolsó gondolat, hogy nem neked van igazad, vagy nem nekem van, vagy nem neki, hanem az igazság az mindenkiben benne van, és nem kell döntenünk, nem kell azt mondanunk, hogy csak nekem van igazam, csak az én zeném, az én versem, az én színházam jó, hanem lehet jó a másé is. És nincs lezárás, tehát nincs egy olyan vég, fönnmaradnak kérdések. Szerintem egy műben, pláne egy életmű végén, ami arról szól, hogy minden nyitott, és mint a nézőben leszűrődik, és a hallgatóban, ő majd eldönti, hogy mit szűr le ebből, az szerintem egy nagyon nagy dolog. Amennyire szórakoztató az opera, annyira nem tudok rá más szót mondani, most hirtelen kompakt vagy tömör is abban a tekintetben, hogy egy percnyi üres járat nincs, sőt, amikor az üres járatot fogalmazza meg Strauss, a darab egyetlen üres járatát, azt is szándékosan teszi. Biztos vagyok abban, hogy az utolsó staccatissimo destur akkord után egy tized másodperccel már taps lesz. Tehát én nem félek attól, hogy ezt nem ismerik. Sőt, a figyelmi intenzitástól sem félek, mert arra figyel ebben az operában az ember, amire akar. Ez egy karácsonyfa. Hát a karácsonyfának sem, amikor az egészét nézzük, a részleteit vizsgáljuk, hogy akkor milyen díj, hogy ez a dísz adekvát-e azzal a szaloncukorral, hanem ugye az egészet nézzük, és leakasztunk róla egy-egy szaloncukrot, és megesszük.